A járványok és a népvándorlások korába érkeztünk, erre kell felkészíteni az országokat. Erről is beszélt a Kossuth Rádió vasárnapi újság című műsorában Orbán Balázs. Az államtitkár a Köccsei polgári pikniken elhangzott miniszterelnöki értékelésre utalva azt is mondta, hogy az Európai Unió gyengül a geopolitikai térben, egyre kisebb az érdekérvényesítő képessége, és versenyképességi problémái is vannak. Újra együtt, ezzel a címmel tett ki közösségi oldalára videót a miniszterelnök a köccsei polgári piknikről. 20. alkalommal jöttek össze a jobboldali konzervatív politikusok és közéleti személyiségek szombaton. Magyarország biztos pont ebben a bizonytalan világban, így kezdte bejegyzését a miniszterelnök közösségi oldalán, ahol köccsei beszédéből tett közzé idézetet. Orbán Viktor úgy folytatta, megvédjük a családokat, csökkentjük az adókat, segélyhelyett munkát adunk és kiállunk a nemzeti érdekeinkért. Az oltás működik, Magyarország működik. A koronavírus elleni oltás működik, Magyarország működik, mondta a miniszterelnök politikai igazgatója a Kossuth Rádió vasárnapi újság című műsorában. Orbán Balázs arról beszélt, hogy a kormányfő Köccsén tartott előadásában elmondta, továbbra sem terveznek járványügyi korlátozásokat, mert a megoldás nem a korlátozás, hanem az oltás. Az idei piknik kiemelt témája volt Európa jövője is. Ezzel kapcsolatban az államtitkár elmondta, az Európai Unió számos kihívás előtt áll, többek között adósságválság, versenyképességi problémák és az, hogy nem tudjuk érvényesíteni az akaratunkat a világban. Mert jelenleg ideológiai viták vannak stratégiai és geopolitikai kérdések helyett. Orbán Balázs kiemelte, ilyen ideológiai vita zajlik a migráció kérdésében is. A probléma az, hogy az Európai Unió továbbra is megosztott a migráció kérdésében. Lehet, hogy szavakban, lehet, hogy retorikában változott a dolog. Mi 2015-ben szinte csak egyedül voltunk a V4-es országokkal, most már többen Közép-Kelet-Európából is, és páran nyugatról is hasonló módon gondolkodnak ebben a kérdésben, mint Magyarország, hogy a határokat le kell zárni, határokat meg kell védeni, a tömeges migráció az nem a megoldás, hanem az a probléma maga, ami ellen küzdeni kell. Orbán Balázs a miniszterelnököt idézve hozzátette, a népvándorlások és járványok korában vagyunk, és minden országot fel kell készíteni ennek kezelésére. Ugyanakkor az Európai Unió a legélhetőbb, legjobb keret Magyarország számára, ezért abban vagyunk érdekeltek, hogy az a közösség egyben maradjon.